anyámért, mit nem cselekedném, tengernek a habját, kalánnyal lemerném. Tenger fenekiből gyöngyszemeket szednék, apámnak, s anyámnak gyöngybokrét átkötnék. 2 hónapos volt, amikor beadtak az állami gondozásba, és ezt még csak úgy régebben tudtam, de azt mikor fölkerestem őket 74-ben, akkor voltam 14 éves, akkor kerestem fel a szüleimet, és kérdeztem anyámat, hogy miért kerültem be tulajdonképpen intézetbe. Azért adott be, mert az édesapámmal elváltak, és szóval nincs lakás, hogy azt a bizonyos módot vagy körülményet meg tudták volna teremteni, ami szükséges egy olyan gyereknek. Apám meghalt 2 évvel ezelőtt, és akkor kezdtem el rosszalkodni. Hogy magam bajától kerültem be, mert nem jártam iskolába, és kicsit verekedtem is. És azért kerültem be. Édesanyámat ismerem, édesapámat nem. Most apám van. És ment a bunyót? Igen. És téged bántottak? Engem is. És aztán ezért nem szerettél? Szerettél te otthon lenni egyáltalán? Hát azért, mert ott édesanyám is otthon volt. És most az intézetben? Itt jobb, mint otthon volt. Miért? Mert nem kell félni attól, hogy megvernek, vagy valami. Elváltak a szüleim. Voltak még testvéreim? Vannak 4 öcsém. Micsoda? Ők is állami gondozottak. Ezt meg szoktátok őket látogatni? Én édesanyámat szoktam csak. Apádat? Hát azzal nem tartom a kapcsolatot. Nem tudom, hogy hol van, csak annyit tudok róla, hogy Pesten van, valamit csinál, nem tudom, hogy mit dolgozik, hogyan, mit, semmit. Azért kerültem be, mert anyámék otthoni családi körülmények között nem éltek jól, és állandóan veszekedtek, meg néha össze is verekedtek apámmal. Ittak mind a ketten, és keresztanyám ezt egyik nap kijött hozzánk, és meglátta, hogy mi van. El volt zárva előttünk kenyér minden, és ő megmondta, hogy másnap jönnek kifele, és elvitetnek onnan bennünket. Mondd, és egyáltalán nem tudod, hogy miért kerültél intézetbe? Nem tudom, majd kiskorom óta vagyok intézetben. Milyen kiskor? Hát már azt mondanám, pólyás. Szüleidről? Nem tudok semmit sem. Kicsi, pólyás koromban dobtak el, 13 évig voltam ott neveszülőni, és 1974. júniusában kerültem ide, 60-ban, és azóta itt vagyok a József Attila nevelő otthon diákja. A szüleimmel nem találkoztam, csak névről tudom mind a kettőt. Mondták, hát sose nem láttam, hát mondta először, hogy keressem fel a szüleimet. Mondtam, hát ha eddig nem kerestek engemet, akkor én keressem őket. Legalább ők keressenek engemet, hogy hol vagyok és mit csinálok. Hát mi akkor keresenek, amikor már egyedül tudok keresni. Vannak olyan több szülő is, hogy több gyereket nevelnek, dobnak el, ilyen, hogy kicsiket, és aztán végül felnőnek, végül megkeresik azt a gyerekét, és aztán kizsarolják, hogy adjál fiam pénzt, vagy ilyesmit tudnak csinálni a saját gyerekével, hogy nem nevelik, és kizsarolják, amit keresik. Száz fiúnak a gondja nap mint nap feladatokat megjelölni, a munkába indítani, iskolába, gondoskodni arról, hogy legyen tiszta ruhája, ha beteg, akkor a kórházba menni, meglátogatni. Szóval erről való mindennapos gondoskodás, ez nagyon sokrétű. Ezt pedagógusok közül sem tudja akárki megoldani. Ez sokkal több kell, mint egyetemi tanári diploma. Szóval ez nem lehet így. Vannak nekünk olyan dolgozóink, akiknek nincs egyetemi végzettsége, hanem
mint például Obrecál Laci bácsi, aki kovácsmester, de olyan pedagógiai érzékkel rendelkezik, gyermekszeretettel, következetesen irányítja a munkát, hogy nagyon hálásan gondolnak rá vissza a fiúk később is. Amikor elmennek innen a fiúk, milyen szakmunkát tudnak máshol végezni? Hát nagyon sok volt itten olyan fiú, aki teljesen magainak tette ezt a szövetkezeti munkát, sőt a kertészeti munkát annyira elsajátította, hogy nagyobb termelő szövetkezetekben, mint kertész, megállják a helyüket, vannak ilyenek egy páran. Sajnos a későbbi időkben, most már az utóbbi időkben mind többen mennek ipari dolgozónak azok a fiúk, akiknek sikeres 8 osztály elvégzése van. És mi ide a kertészetben most már szinte csak olyanokat tudunk megkapni, akinek nincs meg a 8 általános, sőt gyógypedagógiai iskolát jártak. Ezek már mint szakmunkásként nem kerülnek ide, mint betanult munkásként, hát ők is bárhova elmehetnek, mert hát eléggé el tudják sajátítani. A munkával, munkára nevelés egyik legjobb pedagógiai módszerünk. Azok a fiúk, akiknek az életben nagyon sok sikertelenségben volt részük, a sikerélményt a munkában találják meg elsőnek. Nagyon sok fiú van olyan, aki a kertészetben, palántaültetésben, paradicsomszedésnél olyan sikerélményre tesz szert, hogy rájön arra, hogy én nem is vagyok olyan utolsó, mint ahogy engem elkönyveltek korábban, és így kedvet kap a munkához. Alapvetően minden fiúnak minden nap dolgoznia kell. Tehát vagy iskolába jár és tanul, vagy dolgozik az üzemnél, a város közül különböző üzemeinél, vagy pedig a szakcsoportnál. Ez minden reggel így megy, és a fiúk lassan megszokják azt, hogy érdemes dolgozni, különösen akkor, hogy ez anyagiakban is jelenkezik náluk. Aki többet dolgozik, magasabb életszínvonalat tud magának biztosítani, vehet magának jobb nadrágot, táskarádiót, kerékpárt, stb. Ez viszi egyébként a felnőtteknél is az életet előre, és nekünk az a célunk, hogy a fiúk 18 éves korukra anyagilag is megfelelő bázist tudjanak maguknak teremteni ahhoz, hogy meg tudjanak élni az életben. Van olyan fiú, akinek 26 000 forint pénze van takarékban, abból már meg lehet kezdeni egy életet. Mit csinálsz a pénzzel, amit itt az otthon műhelyében keresel? Hát először is felruházkodok belőle, hát moziba szoktam járni. És cigarettázok. Hazavinni szoktál? Nem. Hány intézetben voltál már eddig? Én 60. Dolgoztál valahol? Dolgoztam a vasútnál is, meg Debrecenben a hibridnél. De így egyfolytában most csak itt dolgozol? Csak itt most. És melyik a jobb, hogy az ember úgy van valahol, vagy ha dolgozik is? Hát, hogyha dolgozik is úgy jó. Miért? Tehát pénzt is keres, meg nem is unalmas neki. Hát ebbe a műhelybe általában azok a gyerekek kerülnek be, aki vagy nem tud elhelyezkedni iskolába, vagy pedig az iskolai tanulmányait időlegesen megszakítja, abban az esetben itt dolgozik ebbe a műhelybe. Az ide került gyerekek általában olyan családi körülmények közül kerülnek ide, ahonnan tulajdonképpen lumperproletár szülők eldobják a gyerekeket, nem foglalkoznak a gyerekekkel kellőképpen, esetleg rossz példa van a gyerekek előtt, és ebben az esetben a gyerek úgy gondolja, hogy lopásból, csalásból is meg tud élni, így nekünk ezt a problémát helyre kell hozni. Körülbelül mennyit szoktál itt egy hónapban keresni? Van úgy, hogy 1000 forintot, van úgy, hogy 200-at. És mit csinálsz a pénzzel? Beteszem takarékba, és amikor hazamegyek, akkor kiadja. Hazaviszed? Igen. Azt mondtad, a pénzt, amit keresel itt, azt hazaviszed. Megéri? Nem. Mi történik azzal a pénzzel, amit hazaviszel? Elvennék anyuka, amit. És akkor nagyon szomorú lennék, mert akkor már én is felnőtt lennék, 18 éves, és szeretnék magamnak hazat menni is. Láttál már autóbuszon ilyen lámpákat, mint amilyeneket ti csinált? Igen, nem is egyet. Mire gondolsz olyankor? Hát, azt gondolom, hogy mit csináltak. Nagyon érdekes dolog, hogy
ahogy az alkoholizmusnak a százalékaránya emelkedik, úgy emelkedik azzal párhuzamosan az állami gondozott gyerekek száma is. Viszont ezek a fiúk most 18 éves korban keresik a szüleiket, meg is találják őket, csak nagyon sok esetben már nem kell a kapcsolat. Somogy megyében egy öreg néni, aki hát nyugdíjas, azt most azzal akar örökbe fogadni. 2 évig ott voltam náluk, mint hogyha oda tartoztam volna. Az intézetben kint dolgoztam a kártészetbe. Amit én itt megtanultam, rendesen dolgozni, hogyan kell tisztálkodni, rendesen összehajtani a ruhát. Szóval sok mindent meg lehetett tanulni, meg szeretetet is. Feri, te mit csinálsz? Szaggatom a nokedlit, nehogy összevenjen. Igen, szaggatod a nokedlit, és mit teszünk a tetejére? Majd tojást. Tojásos nokedlit, és hogy ez nagyon finom legyen, mi kellene hozzá, gyerekek? Kis vegető. A háztartási szakkörünk szeptembertől működik. 10 fiúval kezdtük el. Ez volt a próba tulajdonképpen, hogy mennyiben érdekli a fiúkat a sütés, főzés, varrás, mosás, egyáltalán a háztartás rejtelmeinek a tudománya. Magam is nagy izgalomban voltam, hogy vajon el fognak-e a fiúk jönni rendszeresen, vagy csak egy olyan fellángolás az első alkalommal. Aztán később nagyon elégedett voltam, mert rendszeresen jöttek a fiúk, és minden héten megbeszéltük, hogy a következő héten mit fogunk majd főzni. Én 15 éve foglalkozom állami gondozott gyerekekkel, és nagyon szeretem ezt a pályát. A 7 férfi nevelő között egyedül vagyok itt nő, és talán mint anya is jobban érzem, hogy lelkileg is mennyiben és hogyan kell a gyerekeket megközelíteni. Este különösen jó kontaktust lehet teremteni a fiúkkal. Őszinték, egyéni dolgaikat is elmondják, lány problémájukat például udvarolnak, csalódnak. Valamelyik este is szól az egyik fiú, hogy Ica néni, kérem, gyorsan tessék jönni, mert Daru Gábor itt ül lenn az épület előtt a padon, és rettenetesen sír. És én rohanok, és megkérdezem tőle, Gábor, mi történt, valami baj van? Semmi, Ica néni, kérem. Na nézd rám gyorsan, ittál, nem ittál, nincs ilyen probléma, hanem mi van? Szerelmes vagy, ugye, Gábor? Igen. Elmondja, hogy szerelmes. Annyira sírt, meg kellett vigasztani, el kellett neki mondani azt, hogy az élet nem csak abból áll, hogy te nagyon szeretsz egy kislányt, és nincsenek problémáid. Arra is fel kell készülni, hogy vannak problémák, és azt hogyan kell leküzdeni. Próbáljuk a családot pótolni a gyerekeknek, tehát ez a modellünk, a család. És ugyanúgy élünk, vagyunk közöttük, mint szülő, akinek 6, 10 vagy 20 gyereke van, talán egyformán tudja szeretni. Mi is szeretjük itt mindegyiket, és próbáljuk őket úgy nevelni, alakítani, hogy amikor kikerülnek az életbe, boldog, elégedett emberek legyenek. Hogy került ide a varrógép? Hát, a varrógép úgy került ide, hogy én beszéltem egyszer az igazgató úrral, hogy szeretnénk, már akkor beszéltem én ezt az igazgató úrral, amikor a Balko Pistát megtudtam, hogy ő Szabónak tanul. Aztán mondta, hogy ő helyesli azt, hogyha ide felhozzuk, csak viszont az a baj, hogy nem jó a gép. Nézegettük a varrógéptan könyvet, és megjavítottátok a gépet. Mi mindent vartok rajta? Hát srácoknak varrunk farmert, Kisbalkó csinált már nadrágot, úgyhogy teljes készet, köztük már én is. Meg aztán inget szűkítünk. Tehát ketten vagytok Szabók. Neked mi a foglalkozás? Te? Szobafestő, mázolatapítázat. Neked van otthon családod, ugye? Igen. Kik állnak? Azaz az öcsém Egerben van Gyermekvárosban. Mégis úgy ki áll közelebb hozzá? Mondjuk édesanyád, aki otthon van, vagy a barátaid, akik itt? Ez azért csak édesanyám. Nálatok? Nekem a barátaim, mert én nem járok haza. Hát szintén a barátaim, mert szüleim az nem járok, egyikkel se tartom a kapcsolatot. Miért nem? Nem tudom. De úgy érzem, ők a bűnösök, hogy én intézetbe kerültem. Mióta vagy intézetben? Ha negyedikes voltam, amikor intézetbe kerültem. És hogyha innen kikerülsz, akkor sem mész vissza? Nem. Most
Az a fénykép ott kié, gyerek? Az az enyém. Mutasd. Akkor te azért mégis hoztál valamit otthonról. Nektek nincs ilyen fényképetek? Semmilyen kiskorú nincs. De még otthoni van? Otthoni sincs. Ti most itt 4-en barátok vagytok. Igen. Miért? Megszoktuk egymást. Hát barátok azért vagyunk, mert mindegyikünk segített valamelyikünknek. Hát, olyan nincs, hogy egyik nem menne a másikhoz valamivel. Hogy valamiért. Valamiért. Hosszú idő után azt, hogy az ember csak megszokja egymást, és hát már egy idő után csak hiányzik, hogyha nincs itt a másik. Mondjuk, ha már elmegy a negyedik, akkor már az a harmadik az hiányol. Hogy az a hely üresen kitölthetlen marad, ami ott nincs. Év múlik életér, egymást hajtja a négy testvér. Víg tavasz, virághintő, koszorús nyár, kalász döntő. Te dolgoztál a szövetkezet? Igen. És megéri? Én nekem megérte. Nekem zárszámadáskor volt 4000 forintom. Mit gondoltok, ha nem lenne ez a szövetkezet, akkor is ilyen lenne ez az otthon? Nem biztos. Nem tudom megmagyarázni, de én azt mondom, hogy nem lenne ilyen. Nagyon sok haszon bejön belőle. Amikor én ide kerültem, mint elnök helyettes ebbe a ifjúsági szövetkezetbe, mondhatom azt, hogy nagyon gyöngén állt, anyagilag nagyon gyöngén állt. Az előleget a fiúknak, amit biztosítunk havonta, jelen pillanatban 50%-át fizetjük ki, nekik havonta többit az év végén kapják, mert munkaegységként számoljuk el őket, mint nagy TSZ-ben. Jelen pillanatban is ott állunk, hogy már nincs ilyen gondunk, hogy nem tudjuk az előleget kifizetni, vagy nem tudunk valamit megvenni, addig még nem jön az újabb termésnek a bevétele, mert tartalékolunk minden évben annyi pénzt, hogy ilyen fölakadás ne legyen. Makarenko műveit nem tettük félre, ezt úgy megmondhatom őszintén. Sok helyen a pedagógusaink ezt úgy félretették, még a tanárképző főiskolákon is most kezdik elővenni, és nagyon örülünk annak, hogy a kommunákhoz hasonlóan a mi szövetkezetünk most is úgy működik. Önállóan a vezetőségben benne vannak maguk a fiúk, irányítják, szervezik a munkát. Kedves fiúk, tisztelt vendégek, tisztelt zárszámadó közgyűlés! Megalakulása óta 15. zárszámadó közgyűlését tartja ma a megye legkisebb és a tagok életkorát tekintve a legfiatalabbak közös gazdasága. Mindannyiunk előtt ismert az a tény, hogy az elmúlt évben az aszályos időjárás országosan megnehezítette a mezőgazdasági munkát. A szárazság mellett még jégverés is érte kertészetünket. A nehézségek ellenére azonban mégis jó eredményekről számolhatunk be a közgyűlésnek, mert megalakulása óta most értük el a legmagasabb árbevételt, 1.105.030 forintot. Eszközök és forrásokban gazdasági életünk megerősödött, 1.228.827 forint értékű vagyonunk van. A közgyűlés elhatározza, hogy a szociális alap terhére a fiatalok nyári üdültetéséhez 10.000 forinttal hozzájárul. A kulturális alap terhére pedig ugyancsak jól dolgozó fiatalok részére 10.000 forintot hozzájárulást biztosít külföldi tanulmányi útra. Hogy a múltkor említette igazgató elvtárs az otthongyűlésen, hogy a városban óvoda, illetve bölcsőde építésére gyűjtést indítottak. Tekintettel arra, hogy a városban vannak olyan volt álmi gondozottak, akiknek vannak gyerekeik, és még lehet, hogy többen is nősülnek, így ezért a szakcsoport is járuljon hozzá óvoda, illetve bölcsőde építéséhez. Biztosan lesznek olyan munkák, amelyet a fiúkkal el tudnánk végezni. Például parkosítás, tereprendezés. Ezzel is sok pénzt meg lehetne takarítani. Egyébként egyetértek azzal, hogy támogassuk a gyermek intézmények építését, mert a mi intézményünk is sokba került az államnak. És nem tudjuk soha, hogy melyikünknek a gyermeke kerül a megépítendő bölcsödébe vagy óvodába. Én a lovakhoz szeretnék hozzászólni.
Egyelőre még az ekekapázásánál nélkülözhetetlenek a lovak, de a szabad időben fuvarozásra jobban ki lehetne használni, mert így ráfizetéses. Később jobb lenne a lovak helyett valami kis gépet, kerti traktort vásárolni. El kell, hogy mondjam, hogy különböző véleményekkel és érzésekkel fogadta a város lakossága néhány évvel ezelőtt a fiúkat az ide települő ifjúsági nevelőotthon. Mindezt azért mondtam el, mert éppen a munkán keresztül lehet napjainkban érzékelni azt, hogy egyre inkább elismeréssel nyilvánulnak meg az egyes munkahelyeken a szakmunkás tanuló fiatalokról, munkájukról és egyre inkább a város elismerését kivívó fiatalokról. A nevelőotthon fiataljai itt élnek, és egyre inkább a város szeretetén túl a város állampolgáraivá, patriótáivá is válnak. A 60-213-as szakmunkás képzőintézetben 42-en járnak az otthonból. Igazgatóertárs, örültek annak, hogy idejöttek az otthoniak? Nem létszámszaporítás, tehát nem vatta szerepük van az idejövő tanulóknak, hanem nagyon értékes, konkrét munkavégzésre képes mindegyik. És örülünk annak, hogy ez biztosítható részükre, ami elvezetheti őket oda, hogy végeredményben beilleszkedésük jobban biztosított legyen. Az a hátrányos helyzet, ami eddig kialakulhatott náluk, az kiegyenlítődhet a tanulóidő alatt, illetve a következő években is. Örülni azért örülünk tehát, mert végeredményben elfelejthető az, hogy ők más alapról indultak. Hogyan segítenek nekik ebben a beilleszkedésben? Hát elsősorban abban igyekszünk segíteni, hogy mindenkit lehetőleg arra a szakmára veszünk fel. Tehát egyáltalán, amire jelentkezik. És mik a tapasztalatok, mi lesz azokkal, akik kikerülnek innen? Lényegesen nagyobbik részük, többségük marad a szakmában, és legtöbbjük abban a kollektívában, ahol az utolsó fél évben, az utolsó évben tanul. Azok a kollektívák általában várják őket, befogadják őket, hiszen ismerik is, és részesei is voltak annak, hogy valakiből szakmunkás legyen. Ez olyan segítség a kollektívák részéről, amely emel tanulókorában a tanulón, de felnőtt korában is emberhez, emberekhez, közösséghez köti. Az egyébként hát pont ezt nélkülöző fiatalokat. Dolgozz csak nyugodtan tovább, ha közben beszélgethetünk. Mikor nyitottad meg a műhelyedet itt az otthonban? Már régóta nyitottam meg, mert idáig nem volt alkalomra, hogy itt dolgozzak. Most, hogy átadták ezt a kis műhelyet, úgy tudok itt dolgozni. Miért kezdted el ezt? Hát szeretem a szakmát is, szakmában dolgozok, szeretem nagyon a szakmát. Itt is sok gyereknek van munkája, sok cipőrossz, ami van. Ezt így közelebb van, mint a kártyázba vinném be őket. Cipész szakmát tanulsz, mennyi van még, amíg felszabadulsz? Júniusban szabadulok, utolsó éven. Utána mit fogsz csinálni? Maradok, ha lehet, maradok itt az intézetben, folytatom tovább, és ugyanott dolgozok a kártyázba, mint szakmunkás. Gondolod, felkészítettek téged itt eléggé a kinti életre? Felkészítenek. Csak van itt olyan sok gyerek, hogy nem mer kimenni. Én sem merek kimenni. Félek az élettől, kezdettől. Miért félsz tőle? Hát azért félek, mert véletlenül, hogy belekeverek valami bandába, valami csavargók közé, azt nem nagyon szeretném azt. Csak valami balhé lenne kint. De hát ez csak tőled függ, nem? Hát tőlem függ, azt tudom, de nem nagyon szeretnék koncsologni kint. Akik így kikerülnek, tudom mondani azt, hogy a legtöbben szinte félnek úgy nekivágni az önálló életnek, hogy szinte megkönnyezít ezt a nevelést, amit itt az otthon területén kaptak ennyi időn keresztül. Hát attól függ, hogy mennyi időt töltött ebben a nevelő otthonban. Hát mi nálunk általában 14-től 18 éves korig vannak fiúk. Ez az átmeneti idő a fiúknál, amikor a legnehezebb velük foglalkozni, és a munkaszeretetre nevelni őket. De viszont, mint ahogy mondottam, ez talán megtérül ott, amikor az életben nevelni őket. Hataják Dezső szintén az otthon neveltje. Hány évig voltál bent lakó? 12. És utána hogy lettél traktoros? Hát elvégeztem az iskolát, zöldségtermesztő szakmát, kijöttem ide Nagygombosra dolgozni. Innen mentem traktoros tanfolyamra.
Ez mikor is volt? 1975-ben. És további terveid? Marad a traktor? Hát remélem marad. Szabó Lajos jelenleg Dezső főnöke, hogy van megelégedve vele? Talán az egy szóval, hogy sok ilyet küldjenek még nekünk. Nem sokára esküvő lesz. Lesz. Majd jövő héten szombaton. Tényleg, hogyha lesz egy gyereked, akkor mi lesz a fő elv, ami szerint nevelni fogod? Hát azt minden esetre nem csinálom még vele, amit velem csináltak. Igyekszek felnevelni rendesen. Nem úgy, mint sok más. Dezső fain ember, ügyes ember. De a kalapva. Nem gondoltak soha rá, hogy ő egy ilyen állami nevelt gyerek? Azt én pontosan nem is tudtam. Minden hőjét. Akár mit fog a kezébe, megy neki. Elfogadná fiának? Miért ne? El. Mert itt hagy a buszon. Karacs László ezen az írdatlan gépen dolgozik. Hogy kerültél ide? Ide nélsültem a 60 városba, ide kerültem Hajdúszoboszlóról. Mennyiben más, hogy te egy intézetben és nem egy családban nőttél föl? Hát így közvetlenül nem érzem azt, hogy én intézetben nőttem fel, szóval ez egy annyira jó hely volt, hogy olyan különösebben nem érezte azt az ember, hogy egy olyan lekötött intézetben van, ahol esetleg érezni azt, hogy ő most egy zárt egységben van. Jól csinálják azok a fiúk, már az ügyesebbek, akik hát ugye megismerkedtek lányokkal, szakmunkás bizonyítvány az már sokat jelent a lányok szemében is, és sok megnősül, benősül egy bizonyos családba. Így volt a Karacs Laci, aki elvette az egyik özvegyasszonynak a lányát, benősült a családba, ott jó érzi magát, most már van egy kis gyerekük neki, saját autóval jár a Lenintézetben a munkahelyére, szóval megtalálta a helyét. De tudnék nagyon sok példát mondani. Persze ezekkel mi tartjuk a kapcsolatot továbbra is. Az volt a célom, hogy Anikót elveszem. Meg volt a eljegyzés a Rákóczi Ilonka néni közreműködésével. Ő kérte meg nekem a családfőtől Anit. Ki is Ilonka néni tulajdonképpen? Egy nevelő nő. Hát a nagymama volt, aki legjobban hangoztatta azt, hogy intézet az jót tesz a gyerekeknek. Persze, hogy jót tesz. Mert akinek nincsen apja, anyja, és bekerül egy intézetbe, ott csak fegyelem alatt van, és jót nevelnek belőle. Nem csavarog az utcán. Igen, és megadják neki a szeretetet. Megvan neki mindene. Mesterséget megadnak neki. Mi kell még egy fiúnak? Csak ez. Köt a család. És úgy érzem, hogy itt a helyem. Mit szólt hozzá, hogy a lányát egy intézeti fiú veszi fel? Én örültem. Mert azok különben vannak nevelve, mint a kintiek. És én nem elleneztem. Én örültem, mikor ide följa. De van olyan szülő, aki az intézieiket megszólja. Hogy? Hogy? Mert lenézik őket. Hát ez tényleg nem velem történt meg először, mert ez bántotta a szüleimet nagyon, és Tabára hallgattam. Nem vetettük el, meg lesz ez annélkül is, hogy nem segítettek a szüleim. Amire én így jártam, hogy gyereket várok, ezért nem segítenek. De én, hogyha ezt elvállaltam, ezt a gyereket, én meg nem szégyellem. 2 évig jártam egy olyan fiúval tényleg, akit azt lehet mondani, hogy az ő szülei is eldobtak, és most én is arra lyukadtam, hogy eldobtak engem is. Azt mondták, hogy ha szokás szerint, ugye, föltettük a kolompot, akkor csörgessük. Elzavarták otthonról Marit. Azt nem akart egyedül albérletben lenni. Azt mondtam, hát én tudtam, hogy itt akkor megyek ki, mert már betöltöttem a 18. életévemet, akkor megyek ki, amikor akarok. Reggel megcsinálták a jegyzőkönyvet, de este meg már együtt voltunk az albérletben. Kijelenti-e ön, Veres Csaba, hogy az itt jelenlévő Kovács Máriával házasságot köt? Kijelenti-e ön, Kovács Mária, hogy az itt jelenlévő Veres Csabával házasságot köt? Igen. Én, mint a 60. anyakönyvi kerület anyakönyvvezetője, önöket ezen egybehangzó kijelentéseik alapján
A Magyar Népköztársaság törvényei értelmében házastársekká nyilvánítom. 74. szeptemberébe került ide be, akkor kezdtünk el együtt járni 2 hét után, és hát akkor még nem gondoltuk, hogy ilyen komoly lesz, de hát aztán már 74-től 2 év eltelt, hát már tényleg annyira vártuk ezt a pillanatot. Közben találkoztunk igazgató úrral, behívt bennünket, és akkor mondta, hogy ez az ötlete van, hogy ő megrendezi a vacsorát, meg az esküvőbe is belesegít. Beadjuk a lakásigénylést, a gyárba is indul egy ilyen ifjúsági építkezési akció, és belépek abba, és hogyha sikerül, akkor biztos megadják a lakást. És nem örül annak, hogy a lánya férjhez megy? Hát annak örülök, csak nem így szerettem volna. Ahogy ők elképzelték. Ezt nem így akartam. És most velünk tart majd? Nem megyek sehova. Így is csak a munkatársaimmal jöttem el, úgyhogy ők beszéltek rám, mert most reggel is úgy jöttem el, hogy nem megyek sehova. Nem tudom megtenni. Nagyon fáj, hogy így sikerült. Nem tudok el. Márika néni, mit szóltak itt az asszonyok, mikor meghallották, hogy esküvő lesz az otthonban? Hát meglepetés volt mindnyájunkra, mert csak egy héttel ezelőtt tudtuk meg. Mi lesz az ünnepi ebéd? Húsleves, tört hús, rántott hús, párizsi és krumpli, meg rizsa. Hát én hoztam 30 darab tojást, és 50 forintot lekvart, úgyhogy mindent, amit tudtunk, összehordtunk. Igazgató úr, hanyadik esküvőjük ez itt az otthonban? Itt az otthonban első alkalom, hogy mi rendezzük az esküvőt. Több esküvőn voltunk már, mint meghívott nevelő szülők jelen, de első alkalom, hogy mi rendezzük az esküvői vacsorát. Csaba olyan kislányt veszel feleségül, akinek a családi körülmény olyanok, hogy nem vállalták az esküvő megrendezését, nem jó álltak hozzá az egész ilyen szerelmi kapcsolathoz, és nem akartuk, hogy ez a 2 fiatal úgy menjen ki az életbe, hogy úgy érezzék, hogy nincs mögöttük senki, aki az esküvői vacsorát megrendezi. Mi történt veletek, mióta utoljára láttunk titeket? Hát őt látjuk. Azóta a családunk szaporodott egy fővel. És milyen fő ez a fő? Egy nagy fiúval. 3 kg 60 dekával lett. Papának hogy tetszik? Hát, még úgy első látásra nem nagyon tudok hozzá alkalmazkodni, de gondolom, hogy majd megszokom. Meg anyósék mit szóltak hozzá? Hát nagyon örültek. Benn voltak a látogatóban, vasárnap benn voltunk együtt. Nagyon örültek. Az apósom és anyósom is mindegette. Azt hiszem, a te szavaidat idézem, hogyha azt mondom, hogy amikor utoljára itt jártunk, még állt a balhé. Utána mi történt? Hát, karácsonykor disznót vágtak, és azt hiszem, hogy feleségemmel küldtek egy kis disznótorost, ahogy szokták mondani. És utána úgy általában bejártunk. Utána egész jól megbékültek. Elküldték a békehurkát, pont veled, ugye? Vele engem hívtak be, aztán utána karácsony következett. Úgy sikerült, hogy nem mentünk haza, kaptunk egy letolást, hogy nagyon vártak szilveszterkor is bennünket, miért nem mentünk haza. De ez már azért másmilyen letolás volt, nem? Hát csak annyi, hogy fájt nekik, hogy nem együtt szilvesztereztünk. Annyira, hogy nem együtt volt a család. Hiányoztunk nekik. Még az esküvőn azt mondtad, hogy ahhoz, hogy vállald ezt a gyereket, és hogy ez a gyerek ne legyen félárva, neked kellett árvává lenned. Mert ilyen nagykorban furcsa ezt mondani, szóval eldobtak a szüleid. Talán nem is olyan jogosan. Meg tudtad ezt nekik könnyen bocsájtani? Hát, végeredményben annyira elszoktunk tőlük, amíg külön voltunk tőlük, hogy utána lehet, hogy egy kicsit azért hiányoztak nekem is. Aztán nem gondoltam, hogy kibékülünk, de jó eset, hogy szólhattam, vagy nem is tudom, utána mégis. Elhitted, hogy ez örökre szól, ez a kiutasítás? Nem, tudtam, hogy nem. Lehet, hogy azért voltam ilyen, hogy vállaltam mindezt. Örülsz, hogy elmész? Nem nagyon. Megszoktam már az állami gondozást. Először is szeretnék leérettségizni,
és utána vagy albérletbe megyek, vagy pedig munkásszállónál helyezkedem. Hát szeretném, hogy megelégedjenek velem, én is az emberekkel, jó véleménnyel legyek róluk, bizalmamat megnyerjék, és hogyha lehetséges, akkor szeretném, hogyha jó életem lenne kint. Meddig maradtok még az otthonban? Hát ebben az évben vizsgázunk le, és szeretnénk az igazgatóhelyettárstól majd megkérni, hogy ha lehet segélyezett állami gondozásban maradni legalább még egy évet. Azt szeretnénk, hogy megvárjuk a többieket, és utána egy munkásszállóba megyünk. Kőműves tanuló vagyok. Most fogok majd nyáron, ha minden jó megy, megszerezni a szakmát. És egy évig még itt szeretnénk maradni, mint utógondozott. A legnehezebb az, hogy megkezdeni az életet. És ezért úgy döntöttünk, hogy 8 férőhelyet fenntartunk azok részére, akiknek nincs hova menniük 18 éves korú után. Ezek jó magatartással megérdemlik azt, hogy 1-2 évig még itt maradjanak, dolgoznak az üzemben, és akkor egy keveset, mondjuk 100-150 forintot térítenek az intézetben, a többit félrerakják, és 18 éves kor után meg tudnak indulni. Milyen érzéssel lennél? Hát nehéz, mert megszoktuk ezt a társaságot. Másrészt abban, hogy ha elmegy valaki valahova, például Pestre, akkor nincsenek ismerősei, csak munkatársak esetleg. Vagy beveszik, vagy nem. Ha már valaki olyan régóta intézetben van, kiskora óta, annak nehéz már úgy kimenni az életbe, úgyhogy saját lábon meg tudjon állni. Ahhoz először kell neki szerezni egy olyan barátot, vagy egy ismert barátot fölkeresni, és azzal együtt tartani a kapcsolatot. Előbb-utóbb azért a saját lábadra kell állni, nem? Hát a saját lábamra kell, hogy álljak előbb-utóbb, de nem könnyű egyáltalán. Pláne olyannak, aki, mondom, mint én, 3 hónapos koromkor intézetben vagyok, azóta jóformán a világot nem is ismerem, csak az intézeti légköröket. Ritka a srác lélkű, és érzem, hogy na most összetalálkozok, és akkor megvan minden akarat, segítünk egymáson. Volt már ilyen? Hát van itt Jónás Lajos, az most megy el hétfőn Debrecenbe, azzal megvoltunk úgy. De most ő elmegy, akkor megint egyedül maradok, megint jönnek az unalmas napok. Mikor mész el az intézetből? Hát ha vizsga szerint mennék el, amikor lenne a vizsga, azután arra rá 2 napra, míg összeszedném a cuccot, azt akkor el szeretném menni Pestre. Ott elhelyezkedni, ha minden sikerül a föld alattihoz, vagy pedig valamelyik vállalatnál szeretnék elhelyezkedni. Mi a szakmád? A vasbetonszerelő. Hogy érzed, megállsz azért a talpadon? Hát 80% biztos, hogy megállt, mert már nevelők is, meg igazgatóbács is, szóval már ők is mondták már nekem, hogy több mint valószínű, hogy sikerülni fog. Béla, te mióta vagy itt az otthonban? 2 hete. És milyen? Dolgozni jöttem, tanulni. Jól érzed magad? Jó. Mi az, hogyha az ember dolgozik és tanul? Az egy munka. Mind a 2? Mind a 2. És hanyadikba jársz? 7. Hány éves vagy? 14. És gondolkoztál már azon, hogy lehet, hogy majd egyszer valamikor kikerülsz innen az otthonból? Igen. Akkor mi lesz majd? Megyünk dolgozni. Szüleid élnek? Igen. Mikor találkoztál velük? 13 éves voltam, akkor hevesen voltam nevelőszülőnél. Édes szüleid vannak? Igen. Velük mikor találkoztál? Ővelük már régen. És itt az otthonban van valaki, aki mondjuk nevelő szülőd? Nincs. Itten van Gyuri bácsi. Ki az a Gyuri bácsi? Az nevelünk. És gondolod, hogy ő úgy szeret téged, mintha szülőd lenne? Igen.
És te őt? Én is. Miért? Jó bánik vele. Nem mindenki bánt veled jó? Nem. Na most, hogyha esetleg a szüleid, az igaziak, nézik a televíziót majd, és látnak téged, mit üzensz nekik? Sokszor csókolom őket. Meg jövőnek el látokat. Milyen az édesanyád? Alacsony. Akkor abba a bőr szoknyába jár. Fekete hajú. Szép. Igen. Alacsony. És édesapád? Az is alacsony. Kopasz a feje. Meg kalapot hord. Szereted őket? Igen. Meg tudnád mondani, hogy mi a különbség a hála meg a szeretet között? A hála az, hogy visszahálálja néki, amit ő adott régen. A szeretet meg az, hogy megcsinál néki mindent, meg jó szívű hozzá, nem goromba. Más nem tudom. Én nem emlékezem, és nem felejtek. Azt mondják, ez hogy lehet, ahogy e földön marad. Mit elejtek, ha én nem, te megleled?